It is a great joy to be here. Nagy öröm itt lenni. We have prayed much for this work right here in Budapest. Sokat imádkoztunk ezért a gyülekezetért itt Budapesten. I remember back when I first met your pastor. Emlékszem, amikor először találkoztam a pásztorotokkal. It was obvious that God had his hand on him. És nyilvánvaló volt, hogy Isten keze van ő rajta. And so when we heard that he was now heading into the ministry and wanted to start a church in Budapest. És amikor hallottuk, hogy Isten fogja szolgálni és gyülekezetet szeretne plántálni Budapesten, we were excited to be able to have him and his wife Johanna into our church to tell about what God was doing. Akkor nagyon izgalmas pillanat volt, amikor ő és felesége Johanna jöttek a mi gyülekezetünkbe és beszéltek az ő elhívásukról. And so it's been a real encouragement to see how the Lord has enabled him to be able to start this ministry. Igazi bátorítás látni, hogy az Úr lehetővé tette, hogy elinduljon ez a gyülekezet. This is a great city, the city of Budapest. Nagyszerű város ez, a Budapest városa. And this city needs the gospel. És ennek a városnak szüksége van az evangéliumra. A lot of important things are going on in the city. Sok fontos dolog zajlik a városban. But this is one of the most important. De ez az egyik legfontosabb. Because this is God's plan for this age. Mert ez Isten terve erre a korszakra. Well, the pastor asked me to give a testimony of how God has been answering prayer for us. Megkérte a pásztor, hogy mondjak néhány bizonyságtételt arról, hogy hogyan válaszolta meg Isten a mi imádságainkat. Over the years, we've seen God work. I have been pastor there for 32 years. Az évek során láttuk, hogy Isten munkálkodik, már 32 éve vagyok ott lelkipásztor. But in the last 15 years in particular, God has led our church on a journey of prayer. De az elmúlt 15 évben Isten az ima ösvényén, vagy izgalmas kalandos útján vezette a mi gyülekezetünket. So we begin to have times of prayer together in which God has really met with us. Tehát elkezdtünk így együtt imádkozni, mint gyülekezet, és igazán találkozni Istennel. That in itself was an answer to prayer. Ez önmagában már ima válasz volt. And we began to see God work. És láttuk, ahogy Isten működik. But in the last several years, I have been encouraging our folks to take serious times in individual prayer. De az elmúlt néhány évben elkezdtem bátorítani a gyülekezet tagjait, hogy szálljanak komolyan időt az Istennel való időtöltésre, az imádkozásra. And as a result, as a church, we have seen a couple of victories that have greatly encouraged us. És ennek eredményeképpen láttunk a gyülekezetünkben óriási győzelmeket, ami nagyon bátorított bennünket. Now we'd already seen God miraculously enable us to build a large college building, and the whole thing was a miracle. Volt egy nagy csoda, hogy Isten lehetővé tette, hogy építsünk egy épületet a főiskola számára. But God faced us with a couple of challenges that seemed impossible. De Isten számos kihívást is helyezett az utunkba, amelyek lehetetlennek tűntek. So I'll tell you just quickly those two stories. Tehát ezt a két történetet szeretném most gyorsan elmondani. The Lord has been very good to continue to give us land there in the Milwaukee area. Az Úr nagyon kegyes volt hozzánk, és földterületet adott nekünk ott Milwaukee közelében. But for us to be able to build a new auditorium, which we do need to build, de ahhoz, hogy építsünk egy új nagy termet, amit fel kell építenünk, we needed the land right next to us. Szükségünk volt arra a földterületre, ami ott van a mi szomszédságunkban. It's on a large divided highway. Ami egy nagy négysávos autópálya mellett helyezkedik el. And we have prayed about this the entire time that I have been there. És amióta én pásztor vagyok, azóta imádkoztunk ezért, hogy ezt meg tudjuk venni. And over we were disappointed in that the land was not available. És újra csalódottak voltunk, hogy nem akarták eladni ezt a telket. Then they developed the land around it. És utána a körülötte lévő telkeket így kezdték fejleszteni. And it became extremely valuable. És ezért nagyon-nagyon fölment az ára, nagyon értékes lett. Well, we began to humanly lose hope. Emberileg úgy éreztük, hogy reményvesztettek vagyunk. Several years ago, we began to pray intensely that God would make the land available. De néhány évvel ezelőtt elkezdtünk intenzíven imádkozni azért, hogy Isten tegye lehetővé, hogy ezt a telket megvásároljuk. And all of a sudden, it became publicly for sale. És hirtelen azt tapasztaltuk 30 év után, hogy eladásra bocsátották, elkezdték árulni ezt a telket. The only problem was they wanted to sell 5 acres for $1,600,000. És ezt az 5 hold földet $1,600,000 árulták. That's a lot of money. Ez rengeteg pénz.
And that wasn't humanly possible. És emberileg lehetetlennek tűnt $500 millió forintos földet, hogy megvegyük. I kept thinking, is there a way that we can do De this? mindig ezen gondolkoztam, hogy lesz ennek valamilyen módja. I said, let's just keep praying. De azt mondtam, hogy csak továbbra is imádkozzunk. Then the land sold. És utána eladták ezt a telket. A large major project was development was going into it. És elkezdtek egy nagy építkezést azon a telken. I thought, what did I do wrong? Did I not believe God? És akkor azt mondta, hogy mit rontottam el, talán nem hittem Istenben. Then after we kept praying, De tovább imádkoztunk, our city said, no, yet that development cannot be built és there. azt mondta a város, hogy nem, azt a tervet ott nem lehet kivitelezni azon a telken. I was surprised. Meglepődtem, Went back up for sale, mert újra eladó sorba került a telek, but by this time, the company that owned the land de az a cég, ami megvásárolta a telket, was wanting to get out of that situation. ki akart kerülni ebből a helyzetből, They were not a local company. mert nem helyi cég volt, And so we began to negotiate with them. és ezért kezdtünk tárgyalni velük, And I won't go into details, but we were able to make an offer for $425,000. nem megyek bele a részletekbe, de $425,000 ajánlatot tettünk erre a telekre. 1/4 of what it was worth. Tehát 1/4 áron akartuk megvenni. Well, I immediately tried to figure out how to buy. Not figure out. I knew we could borrow the money for that. És tudtam, hogy kérhetném, hogy vehetnénk föl kölcsönt, hogy ezt a pénzt előteremtsük. The bank said yes. A bank is igent mondott, And the Lord said no. de az Úr nemet mondott. The Lord said, I want you to pray about Az this. Úr azt mondta, hogy én azt szeretném, hogy ne kölcsönt vegyél föl, hanem imádkozzatok. So I told the church És azt mondtam a gyülekezetnek, that we would take a couple offerings hogy szeretnénk tartani egy-két gyűjtést, and we would believe God to bring the rest of the money in. és hinni fogunk, hogy Isten előteremti a többi pénzt. Well, our people sacrificed. A mi gyülekezetünk tagjai áldozatot hoztak, And so in 1 week they gave és $160,000. egy hét alatt $160,000 adományoztak. That's a lot of money. És az rengeteg pénz, But that's not $425,000. de mégsem $425,000. We had just a few weeks left before we would lose the property. És már csak néhány hetünk volt, mielőtt elveszíthetnénk ezt a telket. Our people began to pray. És a gyülekezet tagjai elkezdtek imádkozni. Men would go up on that property and get on their knees and ask God to work. Oda mentek arra a telekre, és ott letérdeltek Isten előtt, és imádkoztak. God worked in all of our hearts. Isten mindannyiunk szívében dolgozott. God told me, don't have pledges, just believe me for money to come in these next few weeks. Isten azt mondta, hogy ne kérjél az emberektől ígéretet, hogy majd a jövőben adni fognak, csak higgy bennem, hogy ez alatt a néhány hét alatt előteremtem ezt a pénzt. We had 1 week left, Egy hetünk maradt csupán, and we were about 270,000 short still. és még 270,000 hiányzott. We prayed. Imádkoztunk, Someone who wasn't part of our church, de valaki, aki nem tagja a gyülekezetünknek, lived in another state, aki másik államban lakik, somehow heard about it. valahogy meghallotta, hogy ilyen helyzetben vagyunk, And God put on his heart to send $100,000. és Isten a szívére helyezte, hogy küldjön nekünk $100,000, 27 millió forint. And then one miracle after another miracle began to happen. És egyik csoda követte a másik csodát, és még egy csoda, Our teenagers raised about $10,000 themselves. és a tizenévesek is $10,000, majdnem 3 millió forintot adakoztak. On the day that I was supposed to close the deal, És azon a napon, amelyen alá kellett volna írjam a szerződést, we were only $600 short. csak $600 hiányzott. Someone who did not know that was the deadline És valaki, aki nem tudta, hogy ma van a határidő, felt led that morning to write a check for $1,000. Isten arra vezette, hogy aznap reggel írjon egy csekket $1,000-ról. So as I am there with the lawyer, És amint ott voltam az ügyvéddel, this check was put in front of me, elém tették ezt a csekket, and I was able to pay the entire amount with cash that God had miraculously és given. a teljes összeget hitel nélkül készpénzben ki tudtam fizetni a tulajdonosnak.
It was an exciting day when we took the church the next Sunday up on the land. És izgalmas volt, amikor az egész gyülekezettel kimentünk arra a telekre következő vasárnap, And we took the big for sale sign down. All the deacons és took it a down. diakónusok fogták ezt a nagy feliratot, hogy eladó, és ezt a feliratot leszették. And I'll never forget the joy on the children's faces, the teens' faces, all of our adults when we sang Victory in Jesus. És soha nem felejtem el azt az örömet a gyermekek arcán, a tizenévesek arcán, és a felnőttek arcán, amit elénekeltük, hogy a győzelem már enyém Krisztusban. Now on that land, a number of people have been saved as we've had different outreaches there. És ezen a telken már számos embert az Úrhoz tudtunk vezetni, ahogy ott tartottunk különböző evangelizációkat. And we're planning to build an auditorium soon, we trust. És hisszük, hogy hamarosan föl tudunk ott építeni egy gyülekezeti épületet. Well, God continued to teach me and the people about prayer. Isten továbbra tanított engem és a gyülekezet tagjait az imádságról. And a few months later, our big coach bus, the big, like your tour buses here that we had for our college, died. És néhány hónappal később az a busz, volt egy busz, amit a főiskolásaink használtak, olyan, mint egy ilyen városi busz, és az teljesen tönkrement. That in itself was an answer to prayer. Magában az is imaválasz volt. Not its death, but the fact that we got the original bus. Nem az, hogy tönkrement, hanem az eredeti buszt, amikor megkaptuk. And so our college had to have that bus. Tehát a főiskolának szüksége volt egy ilyen buszra, az ilyen túrák, utazásokhoz, ilyesmihez. And we knew we needed to get a good one. És tudtuk, hogy egy jó buszra lesz szükségünk. A good one would cost about $140,000. Körülbelül $140,000 került volna egy ilyen jó busz. It's a lot of money, Az rengeteg pénz. especially for a vehicle. Különösen egy járműre. We started to pray. De kezdtünk imádkozni. Through some series of circumstances, a bus company in the area was willing to sell us the very kind of bus we wanted, but for only $85,000. És Isten kimunkálta a körülményeket, és volt ott egy busztársaság, és pontosan olyan fajta buszt, amit mi szerettünk volna, hajlandóak voltak eladni nekünk $85,000. God began to work in my heart to not even take an offering for this bus. És Isten azt helyezte a szívemre, hogy még egy gyűjtést se tartsunk erre a buszra nézve. To just have the people pray for a miracle. Hogy semmi más ne tegyünk, csak imádkozzanak az emberek csodáért. I remember several times I'm thinking, Lord, this is really a test for my faith. És azt mondtam sokszor, hogy Uram, ez tényleg hitpróba. But the people really did believe that God was going to do it. Az emberek valóban hitték, hogy Isten ezt meg fogja tenni. And from different places, totally unexpected, money began to come in. We had about 2 months to raise the money. 2 hónapunk volt, hogy ez a pénz összejön, és teljesen váratlan helyekről érkeztek adományok. We have a governor of our state of Wisconsin who is a Christian, he's a believer. Wisconsin államban van egy olyan kormányzó, aki hívő ember. And we know him well. És jól ismerjük őt. So he has our choir and orchestra come to his official residence and play for different banquets. És a mi kórusunk és zenekarunk rendszeresen szokott menni az ő rezidenciájára koncerteket adni. And we were praying that we could get the bus by the time they went to the resident. És azért imádkoztunk, hogy mire a kormányzó házába megyünk, addigra meglegyen a busz. Which was about 2 weeks before the deadline. És ez 2 héttel a határidő előtt volt. Well, we only had at the time about $26,000. De akkor csak $26,000 volt erre. And I remember that day, God had someone that didn't have much money send $2,000 because God told him to send it. És emlékszem, hogy azon a napon egy ember, aki nem nagyon gazdag, Isten a szívére helyezte, hogy küldjön $2,000 erre a célra, és elküldte. That encouraged my heart, even though all the money had not yet come in. És ez bátorította a szívemet, annak ellenére, hogy az egész pénzt még nem gyűlt össze. So we had a number of our vans drive over to the Capitol and to take our groups, our choir and orchestra there. Tehát több autóval vittük el a zenekart és az énekkart. And the governor said, "Where's your bus?" És azt kérdezte a kormányzó, hogy hol van a busz? And one of the staff members asked, "Where's your bus?" És az egyik másik ember is megkérdezte, hogy hol van a busz? Well, a staff member said, "Well, the one died, but we're believing God's going to give us a bus." És az volt erre a válasz, hogy hát az a busz, ami volt, tönkrement, de mi hiszünk
Istenben, hogy ő fog adni nekünk egy másik buszt. Well, the governor came by. És amikor odajött a kormányzó, The staff member said, "Can you pray and believe that God will give you a bus?" akkor azt mondta neki a munkatársa, hogy te tudsz imádkozni és hinni abban, hogy Isten fog adni neked egy buszt? Well, he said God can do that. És azt mondta a kormányzó, hogy Isten ezt megteheti. So here's the governor of the state of Wisconsin getting all of our young people together and all of his staff, and they prayed for us to get a bus. Tehát Wisconsin állam kormányzója összehívta a mi énekarunk és zenekarunk tagjait, a mi iskolánk diákjait, és imádkozott velük, hogy Isten adjon nekünk egy buszt. In America, that's unheard of. Tehát Amerikában ez hallatlan dolog. It was a big thing. Tehát ez nagy dolog volt. When I heard about it, És amikor hallottam erről, it encouraged my heart. ez bátorította a szívemet. Well, money's kept coming in, and we weren't asking for any money, no offering. És nem kértünk senkitől, hogy adakozzon erre a célra, nem reklámoztuk ezt, hanem csak imádkoztunk, de mégis jöttek az adományok. We came to one deadline. És eljött egy határidő napja. We only had, I think, about 40 some. Let's see. We had about 40 some thousand at that point. És 40 valahány ezer volt meg azon a napon. We called the bus company. Felhívtuk a buszos céget. They said we will give you another week. És azt mondták, hogy kaptok még egy hetet. So we continued to pray. Tehát tovább imádkoztunk. Some more money came in. Még több pénz jött. Second deadline passed. A második határidő is elmúlt. Now God had convinced us He was going to do it. De hát Isten meggyőzött minket arról, hogy meg fogja adni. They were supposed to send the bus to another company that would then purchase it. Tehát el kellett küldjék a buszt egy másik céghez, amely majd megvásárolja. I said, Lord, you know. De én azt mondtam, hogy Uram, te tudod, The day after, I get a call, I get a call from my accountant at the church. és a következő nap felhív a könyvelő a gyülekezetből, I just received $40,000 for the bus. hogy most kaptunk $40,000 a buszra. Not someone that was trying to just make it happen. Tehát nem olyan ember volt, aki tudott erről, tehát nem direkt csinálta, A total miracle. hanem ez egy teljes csoda volt. Only trouble was it was a holiday. De az volt a probléma, hogy ünnepnap The volt, company wasn't open. nem volt nyitva a cég. So we prayed, Lord, keep the bus there. Imádkoztunk, hogy Uram, maradjon ott a busz. The whole holiday was 4 days long. 4 napos ünnep volt, We went, when the holiday was over early in the morning, és amikor véget ért a 4 napos ünnep, következő nap korán reggel oda mentünk, and the bus was there, és még ott volt a busz, még nem adták el másnak. and the owner of the company said, I knew God was going to answer your És prayer, a cég tulajdonos azt mondta, hogy tudtam, hogy Isten válaszolni fog a ti imátokra. and I kept the bus for you. És ezért itt félretettem nektek ezt a buszt. So we have the bus. És így most lett egy buszunk. Our college students have prayed for that. És a főiskolások imádkoztak ezért. David, you were there at that time. Dávid is ott volt akkor. And when the students came back from their vacation holiday, És amikor visszajöttek a diákok a szünetről, they saw that bus. meglátták azt a buszt, There were a lot of tears És because akkor they könnyes saw God szemmel do a miracle. látták, hogy Isten csodát tett. All right, that took a long time to tell those two stories. Tehát hosszú időbe telt elmondani a történetet, sajnál. God's on the throne. De Isten ül a trónon. God can do great things. Isten nagy dolgokat tehet. 1 Timothy chapter 6, please. 1. Timóteus 6. fejezetéhez lapozzunk. I'd like to take just a few minutes here this evening to talk about a very important subject. Tehát ma este szeretnék egy nagyon fontos témáról beszélni. There was a picture, a cartoon that appeared in a magazine or a newspaper a number of years ago. Több évvel ezelőtt megjelent egy ilyen rajz vagy képregény egy újságban. It was a picture of two nice fields with a fence in between. 2 szép rét látszott rajta, amelyet egy kerítés választott el. The grass was the same height. A fű ugyanolyan magas volt mind a két oldalon, Everything looked the same on both vagy sides. ugyanolyan hosszú oldal, és minden teljesen egyforma volt. At the fence, two donkeys had their heads through the fence, eating the grass on the other side. De a kerítés mindkét oldalán állt egy-egy szamár, és mindegyik a kerítés másik oldalán lévő fűből legelt. And it was obvious that their necks were caught in the barbed wire. És nyilvánvaló volt, hogy ez a drótkerítés vágta a nyakukat, vagy ez a szöges drót, And at the bottom of the cartoon, és ennek a rajznak az volt a felirata, it said discontent. elégedetlenség. That's the way we live Így élünk, without God. Isten nélkül. It looked greener on the other side. Zöldebbnek tűnt a túloldali rét. A lady that worked for an English lord some years back
egy hölgy, aki egy angol lordnak dolgozott évekkel ezelőtt. She was one of the cooks. Ő volt az egyik szakács. The Lord happened to be on the other side of a door. És az uraság ott állt az ajtó túloldalán. And heard her say this. És meghallotta, hogy a szakácsnő ezt mondja. Oh, if I only had 5 pounds, wouldn't I be content? Bár csak lenne 5 fontom, akkor elégedett lennék. Thinking the matter over, the Lord thought, well, I'll just make her content. És végig gondolta az uraság a dolgot, és azt mondta, hogy akkor legyen elégedett. So he gave her a 5 pound note. És adott neki egy 5 fontost. She thanked him profusely. Nagyon megköszönte. So he went around outside, but close enough that he could hear if she said anything. Majd megint kiment az ajtón, de hallásnyi távolságra maradt. And he thought for sure she would thank God. És azt gondolta, hogy ez az asszony majd hálát fog adni Istennek. But she said instead, De ehelyett azt mondta, why didn't I say 10? miért nem mondtam 10-et? That's just the way we are as human De beings. ilyenek vagyunk mi emberek. But did you know that you can live content? Te tudtátok, hogy lehetsz az életedben elégedett? Very few people do. Nagyon kevés ember él így. If you would please read for me verses 6 through 10. Olvassuk el 1 Timóteus 6. rész 6-tól 10-ig. De valóban nagy nyereség az istenfélelem megelégedéssel, mert semmit sem hoztunk a világra. Világos, hogy ki sem vihetünk semmit. De ha van élelmünk és ruházatunk, elégedjünk meg vele. Akik pedig meg akarnak gazdagodni, kísértetbe, meg törbe és sok esztelen és káros kívánságba esnek, melyek az embereket veszedelembe és romlásba merítik. Mert minden rossznak gyökere a pénz szerelme, mely után sóvárogván némelyek eltévejedtek a hittől, és magukat által szegezték sok fájdalommal. First major point is simply this: contentment brings great gain. Az első fő pont, hogy az elégedettség nagy nyereség. Well, then how do we get that type of contentment? Hogyan lehet a miénk ez a fajta elégedettség? The key is godliness with contentment. A kulcs az, hogy nagy nyereség az istenfélelem megelégedéssel. It is the idea of a focus on God as the center of your life. Az a lényeg, hogy Isten legyen az életed középpontja, ő legyen a fókuszpontban. The problem is, even though we know the Lord if we're saved, A probléma az, hogyha ugye már ismerjük az Urat, hogyha már megtértünk, akkor ismerjük őt, and we're thankful for all that He's done for us, és hálásak vagyunk mindenért, amit tett értünk, our lives can be focused on just life itself, the temporal things of life. de az életünk mégis a hétköznapi dolgokra összpontosul. And instead of realizing we have all that we need in Christ, És ahelyett, hogy felismernénk, hogy Krisztusban mindenünk megvan, we find ourselves like the world looking for more. azt tapasztaljuk, hogy olyanok vagyunk, mint a világ, hogy még több kell. The richest person on earth is the one that doesn't need anything A else. leggazdagabb ember a világon az, akinek semmi másra nincs szüksége. One philosopher said, Egy filozófus azt mondta, add not to a man's possessions, but take away from his desires. hogy ne növeld egy embernek a vagyonát, hanem csökkentsd az ő vágyait. You can have so much and still not be content. Lehet, hogy nagy vagyonod van, de mégis elégedetlen vagy. In the past generation, one of the richest men on earth was named Paul Getty. És az előző, An oil tycoon. tehát az előző nemzedékben Paul Getty egy olajmágnás, rendkívül gazdag ember volt. And the reporter was talking to him and said, if you retired right now, you'd be worth about $1 billion. És azt mondta neki a riporter, hogy ha most vonulnál nyugdíjba, akkor $1 milliárd lenne a vagyonod. Well, Getty paced up and down the room and said, well, you're correct, És Getty fel mászkálva a szobában azt mondta, hogy igazad van, but $1 billion doesn't go as far as it used to. de $1 milliárd már nem ér annyit, mint régebben. Doesn't matter how much you have. Tehát mindegy, hogy mennyie van az embernek, If you don't have a relationship with Jesus, you cannot be fully content. hogyha nincs kapcsolatod Jézussal, akkor nem lehetsz teljesen elégedett. Now think about it. De gondolj csak bele, There are things we are hoping to get. vannak dolgok, amikben reménykedünk. We work hard. És keményen dolgozunk. If we could just get a better car, Bárcsak lenne egy jobb autóm, or if we could just get a better house, vagy lenne egy nagyobb házam, or if we could just have that right job. vagy egy jó munkahely.
or if we could live in a certain area, vagy egy megfelelő környékre költözhetnénk, or if I could be successful and do a certain task, I would be very happy. de ha sikeres lehetnék bizonyos feladatkörömben, akkor boldog lennék. But just like we find from the lives of so many that have lived before us, De úgy, ahogy láthatjuk azok életéből, akik előttünk éltek, they're able to grab what seems to be the dream of their life, életük álmát próbálják megragadni, and then it just crumbles. de ez összeroppan a kezükben. It's godliness with contentment. It's great gain. Az istenfélelem az, ami megelégedéssel nagy nyereség. Now, if you're saved here tonight, you have the indwelling Spirit of God. Hogyha úgy vagy itt ma este, hogy már megtértél, akkor Isten szent lelke benned lakozik. And the Spirit of God will bring you into a genuine, dynamic relationship with the Lord. És Isten lelke egy ilyen valódi, dinamikus kapcsolatot hoz közted és az Úr között. And we have the right to go to Him and have Him meet the deepest needs of our soul. És jogunk van ahhoz, hogy oda menjünk az Úrhoz, és a lelkünk legmélyebb szükségeit ő elé vigyük. Jesus Christ will work on our behalf and meet every need that we have. Jézus Krisztus minden szükségünket betölti, amint munkálkodik a mi életünkben. But the biggest thing we need to realize De a legnagyobb dolog, amit fel kell ismernünk, is that we're created for God. az, hogy mi Isten számára lettünk teremtve. I mean, that's the whole purpose that we have this world. Ez az egész célja a világ létezésének. That's the whole purpose. You have life. Ez az egész célja a te életednek. You're created in God's image. Téged Isten a képére teremtett. You have a will, Van akaratod, a conscience, lelkiismereted, a spirit that will live forever. örökké élő lelked. God made you with a personality that reflects who He is. Isten olyan személyiséggel teremtett, amely az ő lényét tükrözi. And He wants us to dwell with Him and fellowship with Him forever. És ő azt szeretné, hogy vele lakjunk és vele legyünk közösségben örökké. But life without God or without fellowship with God loses its meaning. De az élet Isten nélkül, vagy az Istennel való közösség nélkül jelentését veszti. The most content people on earth are those that know their God. A legelégedettebb emberek a világon azok, akik ismerik az ő Istenüket. You know, one of the greatest thrills is to have the Word of God come alive to you. És az egyik legizgalmasabb dolog, amikor Isten igéje életre kell a szemeid előtt. Have the Spirit of God commune in your heart. És Isten szent lelke közösségben van a te szívedben. Have God meet the burden of your heart. Amikor Isten a szíved terhét megadja, To give you and gives you guidance and direction. és vezetést és irányadást ad, Gives you that great peace that's His peace. és nagy békességet ad, az ő békességét adja. No matter what the trial is. Mindegy, hogy milyen próbád legyen. No matter what frustrations we face in life. Mindegy, hogy mi okoz frusztrációt az életben. If we're focused on God, Hogyha Istenre összpontosítunk, we have everything we need. akkor mindenünk megvan, ami kell. I've had the privilege of being in 44 countries. Megvolt a kiváltságom, hogy 44 országban járhattam. I have been in some of the most poverty-stricken areas in Cambodia. És voltam Kambodzsában a legszegényebb területeken. I have been in the heart of Africa in places that it's very difficult to even go. Voltam Afrika szívében olyan helyeken, ahova még eljutni is nehéz. But I have sat with believers just like you in churches like this. De ott ültem hozzátok hasonló hívőkkel, ehhez hasonló gyülekezetekben, I've seen some of those content people on earth. és láttam az egyik legelégedettebb embereket a világon. Because once they had God, they had all they needed. Mert onnantól, hogy Isten az övék, akkor mindenük megvan, ami kell. It's an amazing thing. Csodálatos dolog. Verse 7 says we need to wake up to the fact that we brought nothing into this world. A 7. vers azt mondja, hogy rá kell ébrednünk, hogy semmit sem hoztunk a világra, And we're not going to carry anything out. és világos, hogy ki sem vihetünk semmit. Everything in this world is just temporary. Minden, ami a világon van, ideiglenes. Our life is but a vapor. Az életünk olyan, mint a pára. In America, and where we live, it's cold about a long time, right, David? Ahol mi élünk, ott az évnek a legnagyobb szakában hideg van. And you can see your breath. És látszik az ember lehellete. You see it for a moment, Látja egy pillanatig, gone. utána eltűnik. When you think of thousands of years, our life is here. Amikor 1000 évekre gondolunk, akkor a mi életünk itt a Földön,
has gone. az csak így tovasszál. There is going to be no hearse with a trailer on it with goods. És nem vihetsz magaddal egy utánfutót tele a te javaiddal. So we need to be living for that which is eternal. Tehát az örökké való célokért kell élnünk. God wants us to get a hold of the fact that we have all that we need in Him. Isten azt szeretné, hogy megértsük, hogy ha ő a miénk, akkor mindenünk megvan, amit kell. And verse 8 is really a radical verse. És a 8. vers egy igazán kiemelkedő igevers. Verse 8. 8. vers, de ha van élelmünk és ruházatunk, elégedjünk meg vele. Food and raiment, be content. Legyünk elégedettek élelemmel és ruházattal. Nobody can have that kind of contentment unless spiritual reality is what is important to you. Senkiben nem lehet meg ez a fajta elégedettség, hogyha nem lelkiképpen gondolkodik. Second point, this is the final point that I have tonight. A második, amit ma este szeretnék veletek megosztani, The opposite of contentment is covetousness. hogy az elégedettség ellentéte a kapzsiság. Contentment brings great gain. És az elégedettség nagy nyereséggel jár, Covetousness brings great pain, de a difficulty. kapzsiság nagy fájdalmat, nagy nehézséget eredményez. Look at verse 9. 9. vers. Akik pedig meg akarnak gazdagodni, kísértetve meg törve és sok esztelen és káros kívánságba esnek, melyek az embereket veszedelembe és romlásba merítik. We have a warning here about desiring to be rich. Itt egy figyelmeztetést látunk arra, hogyha valaki vágyik a gazdagságra. Now, if God allows someone to be rich, that is fine. Tehát, hogyha Isten megengedte neked, hogy gazdag legyél, ez rendben But it's van. the idea of somebody willing, just living for that. De hogyha valaki azért él csak, hogy gazdag legyen, Now, we understand that the world does that, értjük, hogy a világ így tesz. but that ought not be a Christian's heart. De a keresztény szíve ne ilyen legyen. Now, we ought to work hard, Kell, hogy keményen dolgozzunk, manage our money well, hogy jól kezeljük a pénzügyeinket, and God gives us freely all things to enjoy. és Isten mindent megad nekünk, amit élvezhetünk. But that ought not be the purpose of De our ne life. ez legyen az életünk célja. And it's a great trap. És ez egy nagy csapda, It has in a very great way, choked the life out of American és Christianity. ez az amerikai kereszténységet szinte elfojtotta, az élet erejét kiszipolyozta ez a gondolat. And the more economically prosperous a nation is, És gazdaságilag minél sikeresebb egy nemzet, the more temptation there is to be caught up with temporal values. annál nagyobb a kísértés, hogy a hétköznapi kézzelfogható dolgokat hajhásszák. So there has to be decisions that I'm going to live for God rather than the normal things of this life. Tehát szükséges ez a döntés, hogy én Istennek fogok élni, és nem az anyagi dolgoknak. I've got some men in my church Vannak a férfiak a gyülekezetünkben, that do very well financially, akik pénzügyileg jól állnak, but that's not what controls their life. de nem ez irányítja az életüket. They've given that to God. Ezt Isten kezébe adták. They are servants of the Lord És Jesus, az Úr Jézus szolgái, and they are content. és ők elégedettek. Whether you have a lot or whether you have a little, you still can have this problem of desiring to be rich. Hogy akár sok, akár kevés legyen a vagyonod, meg lehet benned ez a vágy, hogy gazdag legyél. And notice the danger here. És vegyétek észre ezt a veszélyt. You've been with this, you fall into temptation and a trap. Mert ez egy kísértést okoz és csapdát állít. Most sins you have to have money to sin. A legtöbb bűnhöz szükséges pénz, hogy azt a bűnt elkövethesse az ember. And you can get trapped by your own desires. És a saját vágyait az ember csapdába ejtheti. Many of the addictions of our day come as people have means and they use that money for addictions. És manapság sok függőség erre vezethető vissza, hogy az embernek van pénze, hogy megvegye azt, ami őt függővé teszi. When we just live for the things that satisfy us, Hogyha azokért a dolgokért élünk, amelyektől megelégedést várjuk, our lives get entrapped like an animal in a trap. They cannot get out from our fleshly control that's over us. akkor az életünk csapdába esik, és mint egy állat, amely csapdába lépett, nem tudunk szabadulni ebből a testi irányításból. So we need to look at this warning very carefully Tehát szükséges, hogy nagyon alaposan megnézzük ezt a figyelmeztetést, and
Then it goes on even more strongly in verse 10. És a 10. versben még erősebben fejezi ki. Mert minden rossznak gyökere a pénz szerelme, mely után sóvárogván némelyek eltévejedtek a hittől, és magukat általszegezték sok fájdalommal. The love of money becomes a root problem. A pénz szerelme gyökér problémává válik. When we covet, when we want things, we are going to be in a place where we will turn from the faith. Amikor dolgok után vágyakozunk, eljön az a pont, hogy eltévejedhetünk a hit útjától. And our life will be filled with sorrow. És az életünk szomorúsággal fog megtelni. I've seen it happen Láttam én már ilyet. many times. Sokszor. I've been in the ministry 41 years. 41 éve szolgálom az Urat. And I've seen people that love Jesus. És láttam embereket, akik szerették Jézust, But get caught up with business. de az ő üzleti életük vette át az irányítást, Get caught up with things that are not eternal. vagy olyan dolgok, amik nem örökkévaló érvényűek, And before long, they actually change what they believe and what their whole philosophy of life és is. hamarosan megváltoztatták azt, hogy miben hisznek, és mi az ő élet filozófiájuk. And then you see them have tragedies with their children. És utána látod a gyermekeik életében a tragédiát, You see their lives just go by without any meaning. látod az életét jelentéstelenül eltelni, It's always tragic for me to talk to folks after they took the wrong path. és mindig tragikus, amikor beszélek olyan emberekkel, akik a rossz úton indultak el, And with tears tell me they made a tragic mistake. és könnyes szemmel mondják, hogy tragikus hibát követtek el. And to see them wish that they had not lived for the things of this life. És akkor látom, hogy arra vágynak, hogy bárcsak ne az élet kézzelfogható dolgaiért, anyagi dolgaiért éltek volna. But the Lord always forgives. De az Úr mindig megbocsát. And God can restore. És Isten helyre tud állítani. So in conclusion, I want us to see what verse 11 says. Tehát zárásként nézzük meg, mit mond a 11. vers. De te, ó Istennek embere, ezeket kerüld, hanem kövessed az igazságot, az istenfélelmet, a hitet, a szeretetet, a békességes tűrést, a szelídséget. Instead, we need to follow after spiritual reality. Tehát ehelyett, az anyagiasság helyett inkább a lelki valóság után kell mennünk. Now, can we be honest with ourselves here this evening? Legyünk őszinték ma este. Are we really content? Tényleg elégedettek vagyunk? I think I am. Azt hiszem, hogy az vagyok. Well, what is it you really want? De mi az, amire igazán vágysz? What are you really living for? Miért éled az életedet? If you want deep peace and deep joy, Hogyha mély békességet és mélyen ülő örömet szeretnél megtapasztalni, it can only come with a deep relationship with Jesus. ez csak akkor lehet, hogyha mély kapcsolatod van az Úr Jézus Krisztussal. We emphasize in the camp this week spending a great amount of time with the Lord. És a családi tábor során hangsúlyoztuk, hogy tölts az Úrral minden nap jelentős időt. And those that spend that kind of time, God will meet with them. És azok, akik ennyi időt eltöltenek, azokkal Isten találkozni fog. Godliness with contentment brings great gain, great blessing. Az istenfélelem megelégedéssel nagy nyereség, nagy áldás. Let's take heed to the warning. De figyeljünk a figyelmeztetésre. Covetousness will bring great pain and great sorrow to our life. A kapzsiság nagy fájdalmat és nagy veszteséget hoz az életünkbe. Let's pray together. Imádkozzunk együtt. Lord, would you work in this simple thought here tonight? Uram, kérlek, használd ezt az egyszerű gondolatot. May we realize we've got a great God on the throne who wants to meet our needs. Segíts, hogy felismerjük, hogy nagy Isten van a trónon, aki szeretné betölteni a szükségeinket. Lord, may we be content with what you give us. Uram, hadd legyünk elégedettek azzal, amit Te adsz But nekünk. more than that, knowing you and fellowshipping with you. Sőt, azzal, hogy Téged ismerhetünk és veled közösségben lehetünk. Lord, would you work now through this passage, we pray. Uram, munkálkodj ezáltal az igerész által, így imádkozunk. In the authority of your wonderful name. A Te csodálatos neved tekintélyére hivatkozunk. Amen. Amen. Amen.